Nagy erőfeszítések ellen sikerült leszednie a szekszárdi kutatómentő csoport tagjainak egy több méter magas fára esett tetődarabot. Ezek a felvételek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében készültek, ahova azért érkeztek a szekszárdi szakemberek, hogy segítsenek a károk felszámolásában, amit egy vihar okozott. A csapat 4 tagja 2 napon keresztül napi 10 órában segített az ott élőknek. Javarészt megrongálódott tetőknek a helyreállítása, illetve fóliával történő ellátása, épületekre dőlt vagy épületeket veszélyeztető fák, veszélyes fák eltávolítása, kivágása, illetve a ledőlt kémények visszabontása volt a fő feladatunk. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei mentőakcióban a Bonyhádi Önkéntes Tűzoltó Egyesület is részt vett. Miklós Roland, a szervezet elnöke azt mondja, a káresetek nagy részét ott létük alatt több különböző tűzoltó csoporttal összefogva sikerült megoldaniuk. Amikor igazgató úr felhívott, akkor közel 1200 bejelentés érkezett a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei katasztrófavédelemhez. Tehát elég sok egyesület, illetve tűzoltóság, hivatásos állomány katasztrófavédelemtől érkezett. Amíg eljöttünk vasárnap délután 1 óráig, az 1200 bejelentésből 30 maradt hátra, amikor eljöttünk. Országos viszonylatban kiemelkedő volt a mentésben részt vett Tolna megyei önkéntesek száma, mondja Habermeyer Tamás, a Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatóhelyettese. A megyéből összesen 15-en segítettek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A szekszárdi kutatómentő egyesület és a Bonyhádi önkéntes tűzoltók mellett a Faddi, Kétyi, Kurdi és Zombai önkéntes tűzoltó egyesület is megmozdult a jó ügyért. A tetőt levitte a vihar, vagy esetleg kidöntötte a fákat, és olyan állapotban maradtak, hogy a közlekedésre veszélyesek voltak, mert tömény járdára lógott, vagy esetleg az egyik fát rádöntötte a szomszédnak a telkére, vagy tulajdonára, házára, és ezáltal ugye beázás léphetett volna föl a házak esetében. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében közel 2500 káresemény történt a viharral kapcsolatban. Több mint 2400 ház tetőszerkezete sérült meg, ebből 70 közintézmény. A viharkár meghaladja az 1 milliárd forintot.